Szól újra a mese, fényt borzik a gyémánt szekere, minden csillag egy kereke, ezer egy angyal száll vele. Jön, emberek, jön, jön Isten szekerén a mese. Karácsony készül, emberek, szépek s tiszták legyetek, súroljátok fel lelketek, csillogtassátok kedvetek, legyetek újra gyermekek, hogy emberek lehessetek. Vigyázzatok, ez a mese már nem is egészen mese, belőle az Isten szeme tekint a földre lefele. Vigyázzatok hát, emberek, titeket keres a szemem. Mi volt ez a varázslatos hang? Biztosan valami szám volt. Az angyalok szárnya. Miféle angyali? Hát karácsony van, most angyalok járnak. Ostobaság, gyerekes dolog. Nem igaz, angyalok járnak az éjszakában. Ők csengetnek, muzsikálnak nekik. Ez az esztendő legcsodálatosabb éjszakája. Olyan különös érzésem van, mintha itt lennének körülöttünk. Nézd meg, mennyi finomság vár minket az asztalon. Furcsa, hogy édesanyja csak úgy itt hagyott minden. Már nem tart az egerektől? Új csapdákat rakott ki, úgy tudom. Jaj, Marci, már annyira kíváncsi vagyok, hogy keresztanyától mit kapunk idén karácsonyra. Már itt is van, hallom a lépteit a ház előtt. Lessünk ki az ajtón, hallgassuk ki őket. Nem szabad. De igen, tudni akarom, mit rejtegetnek a számunkra. Légy türelemmel, Marci, úgyis mindjárt megtudod. Ne légy már ilyen gyáva, gyere, hallgatózzunk. Zsíros, szaftos szalonnán. Fölre téve Magyarország. Gyomrom szól, hogy zabálj már. Közel az éjhalál. Mindegy már, hogy kié volt. A legjobb helyre vándorolt. 4-5 hétig kajánk lesz, addig semmi stressz, csak jazz. Rosszívja, csábít, tábít, sajtok és szalonnán, tépen rákom, nyúzom, késsel vágom, Kánoán, sajt meg sült szalonna, mázsaszám, összelopva áll egy halomba, sajt a refrén a galomba, ez Kánoán. Itt a pillanat, mit várt a szám, tudom, hogy nagy király a mazsola, de a császár a szalonna, a sajt az a szalonna. Elég legyen falánk, eszem iszom, heve hurdja népség, azonnal tegyetek le mindent. Mi képesek vagytok mindent elenni előle? Ó, felséges úr, csak egy morzsácska. Egy icifinci falatka. Ó, de hatalmas zsíros sajt, összefutt a nyál az agyaromban. Állj, nem engedhetem. Azt mondta tegnap ő felsége, hogy holnaptól fogyok urázni fog, és hogy az életemmel felelek ért. Igazad van, Jerry, akkor holnaptól fogyok urázom, de most megeszem ezt a illatos sajtot és téged is. Akkor mi is ehetünk? Inkább ellenállok a kísértésnek. Egyébként is nem hallottátok, mit mondott az a kölyök? Hogy angyalok járnak az éjszakában. És hogy ez az év legcsodálatosabb éjszakája. És hogy leskelődj. Ütődöttek! Azt mondta, hogy új csapdákat tettek ki. Csapdák! Újjak! Újjak! Jaj, nekünk! Majd este visszatérünk, addig is nagyon óvatosan kifelé. Már megint itt vagytok, rusnyag alá délősködő rákcsálók. Nektek a karácsonyi asztal sem szám. Ó,
értékességem, a felséges farkincám, oda a tekintélyem, mi lesz most velem? Tudd meg, én vagyok az egerek királya, és varázshatalmamnál fogva megátkozlak. Vérre termedjen, tested, lelkedre tentes, bábutásbe meremedj. Ó, milyen gyönyörű karácsonyfa, na is az ünnepi asztal, drága kislányom, mennyit dolgozhattál? Ugyan tudod, keresztanya, hogy mennyire szeretem a karácsonyt, hiszen ilyenkor végre együtt lehet az egész család, a gyerekek pedig már nagyobb tudnak segíteni. Így igaz, hadd tegyem az ajándékokat a fa alá, te pedig hívd be a gyerekeket. Édesanya, boldog karácsony, Zsuzsa néni! Kedves Matilda asszony, mennyire örülök, hogy elhozta hozzánk a kis védencét a zárvaházból. Ezekért a gyerekekért megint nem jött senki. Legfeljebb sajnálatom, de nem. De úgy látom, hogy most boldogok, mert kiszabadultak az általam immár 35 éve igazgatott, és megboldogult uram által alapított Szent Ágoston árvaházból. Ó, hadd legyen nekik is egy szép karácsonyuk, hiszen ez a szeretet ünnepe. No, Fanny Marika, ugye nem leskelődtete? Mi? Dehogy! Nekik szigorúan tilos leskelődni. Kín játszottunk az udvaron. Építettünk egy óriási hóembert. Tessék megnézni. Majd később. Igazából megértem, ha kíváncsiak vagytok. Gyerekkoromban én is mindig leskelődtem. Így igaz, édesanyátok mindig mindenki akart fürkezni, különösen karácsony estén. Tényleg, anya? Ó, az már nagyon régen volt, de a szüleim mindent nagyon jól eldugtak, sosem találtam meg semmit. A gyerek már csak ilyen, mindenre kíváncsi. Na de látom, már alig bírtok magatokat, így hát lássunk is neki az ajándékozásnak. Jaj, de jó! Ez a tiéd, édesanyja, ez pedig a tiéd, Zsuzsa néni. Marcival közösen készítettük, remélem tetszeni fog. Na hát, köszönöm. Tényleg, hol van Marci? Merre kodorog megint? Ő nem szeretne részt venni az ajándékozásban? Az előbb még kijátszott velünk a kertben. Igen, és megdobott egy óriási hógolyóval. És most például van nagy pukli? Nem, dehogy. No, azért ő is kapott jócskán. Azt mondta Pelén a kardjáért, hogy azzal vigye ki a hórövedékeket. Igen, de azóta nem láttuk. Marci! Marci! De hiszen itt van. Mi történt veled, kisfiam? Szegény Marci! Ó, minél szörnyűség! Attól tartok itt egy szörnyű átokkal állnak szemben. Marci diótörő bábúvá változott. De hogy történhetett ez? Mondd, kedves gyermekem, nem szaporodtak el a házadban az egerek mostanában? De igen, rendkívüli módon elszentelenedtek. Van köztük egy különös fekete egér is. Jól sejtettem, akkor az egér királyát hozta el a fiadat. Csak ő lehetett, senki más. Nézzétek, itt a kardja! És valami fura dolog van mellette. Marci az egér királlyal harcolt és megsebesítette. Igen, az egér király bosszúba lelátkozta és diótörővé változtatta. Hamarosan vissza fog térni, hogy végleg megszabaduljon tőle. De mi felnőttek nem tehetünk semmit.
csak ti gyerekek törhetitek meg az átkot. De hogyan? Ebben sajnos nem segíthetek, ezt nektek kell kitalálni. Gyere kislányom, jöjjön kedves Matilda asszony, nekünk a másik szobában kell kivárnunk az események végét. Rejtőzzetek el gyerekek, és álljatok készen négyben. Gyertek lányok, meg kell mentenünk Marcit. De én rendeletesen undorodom az egerektől. Pedig olyan kis cukik. Majd én levágom őket. Egy fül, egy farok. Egy fül, egy farok. Jó ötlet. Itt vannak Marci játékkatonái. Vegyétek el a kardokat. Hú, ez egyre izgalmasabb. Én félek. Nem félhetünk, a testvéremről van szó. Gyertek, bújjunk el, mindjárt éjfél tűt az óra. Én a király, és nem sirály, csúcs a gengszterek közt bárhogy is fáj. Szép és okos, egy igazi sztár, erős és gonosz, akár a halál. Főnök egér! A számba minden kongra sajtja befér, enyém a tánc, a szól a szín. Nem titok a hobbim, a box meg a ring. A vár és a lekvár és minden, ami a tér, enyém lesz már. Az a lényeg, hogy bárhogy is fáj, én vagyok a király. Ó, az egér király, ó, a nagy király. Szíved bárhogy is fáj, én vagyok a király. Ő a király! Noka, Mikázzel, gerentjük, felkészültetek? Ú, igen, hatalmas is nagy egér király. Akkor indulás, csapdákat felderíteni és megsemmisíteni. Igenis, no, igenis, hatalmas és nagy egér király. Nagyszerű, azt hiszem ezzel megvolnánk. Uram, mi ez a furvá bábú itt a itt a szoba közepén, nem látod csapda? Ellenség, akit egy szörnyű átokkal sújtottam, de mindaddig nem vagyunk tőle biztonságban, míg el nem rejtjük egy olyan helyre, ahol senki se találja meg. Emeljétek fel! Igenis, főnök, gyere, Frixi! Takarodjunk meg a nosztrásra, többé ne gyere az otthonom közelébe! Főnök, átkozd el őket, csinálj belőlük Barbie babát, kérlek! Sajnos nem megy. A nagy ígértőm szerint, hogyha karácsony éjjelén egy kislány tényre kényszeríti a nagy és hatalmas egér királyt, az elveszti minden varázs erejét. Akkor most te is csak egy szürke kis egér lettél? Valahogy úgy. Drága testvérem, ébredj, tér magadhoz! Elűztük a gonosz egér királyt, de az átok még nem tört meg. Istenem, kérlek, segíts, add, hogy a testvérem újra a régi legyen. Angyalok, égiek, segítsetek! A kis Jézus nevében kérlek, gyertek! Jaj, Marci, annyira hiányzol, szólalj meg! Mi történt velem? Hol vagyok? Marci! Kisfiam! Egér király szörnyű átokkal sütött. Csak a testvéred bátorsága, szeretete és sita törhette meg annak erejét. Valóban, azt hittem csak egy szörnyű álom volt. Köszönöm, Marika, nektek is lányom. Nyújtsuk meg a gyertyákat! Ha van szívedben nyugalom és béke, átjárja majd lelkedet a szeretet fénye.
kinek belső ragyogása van, egyedül sem boldogtalan. Szeretni jöttünk a világra, magunk és mások boldogságára. Karácsonyi angyalszárnyon lelkedre öden béke szállt.